A menyem azt mondta, hogy teher vagyok. A fiam elhitte, és eltiltottak az unokáimtól. De amit rejtegettek, az napvilágra került. És minden megváltozott, amikor a legnagyobb titok rögzítésre került. Egyszerű, békés életet éltem egy kis faluban a Duna közelében. A házam régi volt, de tele szeretettel. Minden napomat a családomnak szenteltem, főleg az unokáimnak, akik a lelkem darabjai voltak. Amikor megszülettek, új fényt hoztak az életembe, olyan volt, mintha újra anyává váltam volna, csak most már bölcsebben, türelmesebben, több nevetéssel és mesével. Minden kedden palacsintát sütöttem nekik, mert az volt a kedvencük. Andris, a nagyobbik, mindig csokoládéval kérte, míg Panni, a kisebbik, lekvárral. Meséltem nekik a régi időkről, a háborúról, amikor gyerek voltam, megmutattam nekik, hogyan lehet madárhangokat utánozni, és együtt tanultunk meg csipkét verni, bár az ujjuk még túl kicsi volt hozzá, de imádták nézni. Segítettem a házi feladatban is, főleg magyar irodalomból, mert mindig szerettem az írást. Andris különösen figyelt, kérdezett, érdeklődött, láttam, hogy van benne valami érzékeny, valami mély. Néha rajzokat hozott nekem, és én gondosan eltétettem mindet egy régi cipős dobozba, a szekrény tetején. Akkor még nem sejtettem, hogy ezek a rajzok egyszer menedékévé válnak az igazságnak. A menyem, Eszter, eleinte kedves volt. Vagy legalábbis annak mutatta magát. Mindig mosolygott, de valahogy nem éreztem benne az őszinteséget. Voltak apró dolgok, amiket észrevettem. Amikor megöleltem Andrist, mintha összefeszülne az arca. Amikor együtt nevettünk valamin, láttam, hogy hirtelen csendes lesz, mintha kizárva érezné magát. De nem vettem komolyan. Azt hittem, csak új anya, fáradt, túl sok rajta a nyomás. A fiam, Balázs, aki mindig az én kisfiam volt, egyre távolabb került. Régen minden vasárnap felhívott, most már csak 2 hetente. A hangja fáradt volt, mintha mindig máshol járna. Azt mondta, sok a munka, sok a felelősség, és én elhittem. Mert mindig is bízni akartam benne. Azt gondoltam, ez csak egy nehéz időszak, ami majd elmúlik. Egyik este, amikor vacsorát főztem nekik, észrevettem, hogy Eszter alig szól hozzám. A gyerekek játszottak a szobában, nevetgéltek, én meg éppen a paprikás krumplit kavartam. Oda mentem hozzá, hogy segítek valamiben, mire csak annyit mondott. Majd én megoldom. A szavai hűvösek voltak, mint a novemberi szél. Az ilyen apró jelek szaporodni kezdtek. Már nem kérték, hogy vigyázzak a gyerekekre, még akkor sem, amikor tudtam, hogy szükségük lenne segítségre. Eszter tekintete egyre gyakrabban volt üres, a mosolya egyre ritkább. Még mindig igyekeztem kedves lenni, hoztam nekik süteményt, hívtam őket vacsorára. De valami elromlott a levegőben, és nem tudtam, mi az. Az unokáim viszont még mindig ragaszkodtak hozzám. Amikor megláttak, futva jöttek, megöleltek, és azt kiáltották. Mama, mesélj egyet. Ez adott nekem erőt. Azt gondoltam, hogy amíg ők szeretnek, nincs nagy baj. De mélyen belül már akkor is éreztem, hogy valami készül. Csak nem akartam tudomást venni róla. Egy alkalommal, mikor Andris az ölembe hajtotta a fejét, halkan azt kérdezte. Mama, anya miért nem szereti, ha veled vagyunk? Mintha egy kés szúrta volna meg a szívemet. Nevettem, mintha vicc lenne, és csak annyit mondtam. Biztos fél, hogy túlságosan megszerettek engem. De abban a pillanatban tudtam, hogy ez nem csak egy rossz érzés volt, ez valami sokkal mélyebb dolog kezdete volt. Nem vettem észre, mikor kezdődött pontosan. Talán egy pillantással. Talán egy félmondattal. De a levegő megváltozott, és én csak későn vettem észre, hogy nem csak Eszter viselkedett furcsán, hanem Balázs is. A fiam, akivel egykor mindent megosztottam, mostanra mintha állandóan sietett volna. Egyre gyakrabban mondta le a látogatásokat, és ha jöttek is, Eszter mindig siettetett. Csak fél órára jöttünk, anya. Aztán észrevettem, hogy a gyerekek nem köszönik meg a kis ajándékokat, amiket küldtem. Pedig régen mindig boldogan hívtak fel, hogy megmutassák a rajzfüzetet, amit kaptak, vagy azt a kis fakocka készletet, amit a vásárban vettem nekik. Először azt hittem, talán csak elveszett a csomag.
De aztán 3 egymás utáni alkalommal sem jött válasz. Elkezdtem gyanakodni, hogy valaki útját állja ezeknek a dolgoknak. Kérdeztem Balást. Megkapta Panni a babát, amit küldtem? Csak rám nézett, és halkan azt mondta. Nem emlékszem rá, anya. Talán elfelejtetted elküldeni. Én tudtam, hogy elküldtem. Még a borítékot is megőriztem, a kézírásommal. Panninak, szeretettel, mama. De akkor először éreztem, hogy valami nincs rendben. És valami más is volt Balázs hangjában, bizonytalan volt. Mintha már nem tudná, mit higgyen. A következő törés akkor jött, amikor Eszter egyik látogatás után a konyhában maradt, és azt mondta. Anyuka, néha úgy tűnik, mintha kicsit összezavarodna. A gyerekek beszélnek róla. Összeszorult a gyomrom. Nem értettem, mire gondol. Mit értesz ez alatt? Kérdeztem. Ő csak vállat vont. Hát, néha furcsa dolgokat mond. Mintha nem emlékezne, mit beszéltünk korábban. A szavaiban nem volt nyílt vád, de mögöttük ott húzódott egy sötét árnyék. Alzheimer. Tudtam, hogy ez az, amire céloz. Hirtelen minden kis feledékenységem jelentőségteljes lett. Ha elfelejtettem, hogy milyen nap van, ha kétszer is megkérdeztem, mit kérnek ebédre. Mindez most mintha Eszter bizonyítéka lett volna arra, hogy baj van velem. Egy vasárnap, ami régen mindig közös ebédet jelentett, senki nem jött el. Nem hívtak fel. Nem szóltak, hogy nem jönnek. Csak csend volt. Ültem az asztalnál, terítve 4 személyre, a levest gőzölögve az edényben, és senki sem kopogtatott. Este felhívtam Balást. A hangja távoli volt. Anya, azt gondoltuk, talán jobb, ha most kicsit pihensz. Túl sokat vállalsz. A gyerekeknek is sok a dolga. Pihenjek? Kérdeztem halkan. Igen, csak most. Kicsit szeretnénk kevesebb ingert nekik is. Tudod, iskolakezdés, motyogta. És akkor értettem meg. Elkezdték kiszorítani az életemből. Csendesen, de határozottan. Már nem rám bízták a gyerekeket, már nem hívtak, már nem kérdeztek. Mintha többé nem lettem volna szükséges. A legnagyobb fájdalmat az okozta, amikor Panni születésnapja következett. Minden évben együtt ünnepeltünk. Én sütöttem a tortát éjjelperrel, ahogy szerette. Most azonban sem meghívót nem kaptam, sem telefonhívást. Egyedül ültem otthon, a kezemben egy kis csomaggal, amit már előző héten becsomagoltam. Egy kézzel vart babaruha, amit titokban vartam esténként. Vártam, hát ha csak késnek. De nem jöttek. Másnap a szomszédasszonyom, Klára, áthozott egy szelet tortát. Láttam a Facebookon a képeket, milyen szép lett a buli. Mondta mosolyogva. Lefagytam. Milyen képek? Kérdeztem. Klára megmutatta. Panni boldogan fújja el a gyertyákat, Eszter és Balázs mellette mosolyognak. Én sehol nem voltam. Mintha soha nem is léteztem volna. Klára csendben rám nézett. Bocsáss meg, de... Eszter mondta valakinek, hogy már nem igazán tudsz figyelni. Hogy valószínűleg Alzheimered van. Akkor mintha valami eltört volna bennem. Nem csak a kirekesztett szék fájt, hanem az is, hogy olyan valami alapján ítéltek el, ami nem is volt igaz. Hogy egy egész család kezdett el távolodni tőlem egy hazugság miatt. Onnantól kezdve a napjaim csendben teltek. A szívem tele volt kérdésekkel, de nem volt, aki válaszoljon. Csak ültem, néha végignéztem a régi fényképeket, és próbáltam nem sírni. Nem akartam gyűlölni senkit. Csak vissza akartam kapni a gyerekeimet. Az unokáimat. A helyem a családban. És mégis, valahol mélyen, megmaradt bennem a remény. Mert tudtam, Andris mindig is figyelt. Ő más volt. És bár akkor még nem sejtettem, a változás már elindult. Csendesen, titokban. És nem sokára eljött az első látogatás, ami újra fényt hozott az életembe. A következő hónapokban csendereszkedett az otthonomra. Nem volt nevetés, nem volt csilingelő gyerekhang, csak az óra kattogása a falon. Reggelenként még mindig 2 kávét főztem, egyet magamnak, egyet Panninak, ahogy régen. Aztán mindig kiöntöttem az egyiket, mikor ráébredtem,
hogy már nem jön többé. Az ilyen pillanatok apró halálok voltak. Olyan volt, mintha napról napra elveszteném önmagam egy darabját. Megpróbáltam telefonálni. Először Balázsnak. Hosszasan csengett, majd egy automatikus hang. Ő a hívott szám pillanatnyilag nem elérhető. Írtam neki egy üzenetet. Csak tudni szeretném, hogy minden rendben van-e, hiányoztok. Soha nem jött válasz. Próbálkoztam Andris telefonjával is, hisz már 13 éves volt saját mobilja. Ő mindig kedves volt, érzékeny. A vonal kicsengett, de senki sem vette fel. Aztán egy nap, amikor újra próbálkoztam, valaki felvette, de nem Andris. Eszter volt. A hangja fagyos, éles. Kérem, ne hívja többet Andrist. Zavarja őt. Sok a dolga, és ezek a hívások nem tesznek jót neki. Aztán letette. A szívem összeszorult. Zavarom. A saját unokámat? Akit én altattam el kiskorában, akinek én tanítottam meg a versikéket, akivel én építettem papírsárkányt. Elkezdtem kételkedni magamban. Lehet, hogy tényleg terhes vagyok. Hogy csak bajt okozok. A szomszédok kerülni kezdtek. Klára, aki mindig köszönt és váltott velem pár szót a boltban, most gyorsan lesütötte a szemét, mikor meglátott. Egy másik nap, a templom előtt hallottam, ahogy két asszony halkan súgja. Az a néni. A fia már nem is beszél vele. Valami baj lehet az elméjével. Akkor jöttem rá, hogy Eszter már nem csak a családból, de a közösségből is elkezdett kizárni. A szavai lassan mérgeztek meg mindent magam körül. Egy délután a postaládában találtam egy levelet, amit én küldtem hetekkel korábban Panninak. A boríték bontatlan volt, a címzés ismerős kézírással, az enyémmel. Visszaküldték. Valaki gondosan, szinte szándékosan küldte vissza, hogy értsem meg, nem vagyok már része az életüknek. Abban az időszakban úgy éltem, mintha gyászolnék, de nem egy halált, hanem valami láthatatlant. A jelenlétemet törölték, a nevemet elhallgatták. Minden nap újra el kellett gyászolnom azt, amit elvettek tőlem. A hangjukat, a mosolyukat, a közös pillanatokat. Az orvosnál egy időpont után azt mondták, talán érdemes lenne beszélni valakivel, egy pszichológussal. Elhagyatottság érzése idősebb korban gyakori. Nem értették, hogy ez nem csak érzés volt. Ez valóság volt. Elzártak, elutasítottak, elnémítottak, és senki nem kérdezte meg tőlem, mi történt valójában. De volt egy dolog, amit nem tudtak elvenni. Az emlékeimet. Minden este elővettem a cipős dobozt, tele Andris és Panni rajzaival, képeslapjaival, apró üzeneteivel. Volt egy rajz, amin Andris és én kézen fogva sétálunk a kertemben, és fölötte az volt írva. A mama mindig mosolyog. Ez a mondat tartott életben. És volt egy másik doboz is. Amit akkor kezdtem el, amikor először megéreztem, hogy valami nincs rendben. Ebben másolatokat gyűjtöttem a levelekről, kézzel írt megjegyzésekről, dátumokról, hangrögzítőről készült hangfájlokat. Nem tudtam pontosan miért, de egy belső hang azt súgta. Őrizd meg az igazságot. Nem volt bennem harag, csak fájdalom. Mély, csendes fájdalom, amit senki nem látott, mert megtanultam elrejteni. A bolti eladó mindig kedvesen kérdezte, hogy vagyok, én meg mosolyogtam. Jól, köszönöm. Mert könnyebb volt hazudni, mint elmagyarázni azt, amit még én sem értettem teljesen. Egy nap, amikor különösen nehéz volt a levegő is, leültem, és azt írtam a naplómba. A családom él, mégis elvesztettem őket. Élnek, csak nélkülem. Ez volt a legfájdalmasabb valóság, hogy nem halt meg senki, és mégis minden, amit szerettem, eltűnt. De a csend mögött valami mocorgott. Valami, amit akkor még nem láttam. Mert miközben én gyászoltam, valaki más elkezdett kérdezni. Egy fiatal fiú, akiben mindig is volt érzékenység. Aki nem fogadta el a hallgatást válaszként. Aki emlékezett arra, amit együtt építettünk. Andris. És bár akkor még nem tudtam, de egy nap elindult, hogy újra megtaláljon engem, és ezzel mindent megváltoztasson. Egy kora tavaszi délután történt, mikor a remény, amit már rég eltemettem, halk kopogással visszatért az életembe. De kezdjük előbb. Andris,
akiben mindig is volt valami különleges érzékenység, egyre többet kérdezett otthon. Eleinte csak apróságokat. Miért nem megyünk mamához? Kérdezte Esztertől. A válaszok mindig kitérőek voltak. Elfoglalt, pihennie kell, már nem olyan, mint régen. De ezek a mondatok egyre kevésbé hangzottak hitelesnek. Andris nem volt buta. Látta a feszültséget, érezte a kimondatlan dolgokat. És emlékezett. Emlékezett a reggelekre, amikor együtt készítettük a kakaót. A délutánokra, mikor közösen fejtettük meg Petőfi verseit. A történetekre, amiket senki más nem tudott úgy elmesélni, mint én. Emlékezett arra, milyen volt, amikor valaki valóban figyelt rá, nem csak nevelte. Egy nap, mikor Eszter és Balázs nem voltak otthon, Andris a padláson keresett valamit, amit csak sejtett, de nem tudott megfogalmazni. Ott, egy régi dobozban találta meg a gyerekkori rajzait és azokat, amiket nekem készített, és amelyeket én egykor elvittem hozzájuk, hogy emlékezzen rám. Soha nem látta ezeket korábban. Volt köztük egy, amin az állt. Mamának, aki mindig szeret. A doboz alján egy képeslap is volt, a kézírásommal. Boldog születésnapot, Pannikám. Szeretettel, mama. A dátum 2 éggel korábbi volt. A képeslap bontatlanul, olvasatlanul feküdt ott. Ez volt az a pillanat, amikor valami eltört Andrisban. Az igazság részei kezdtek összeállni, és a kérdés már nem az volt, hogy mi történt, hanem az, hogy miért. Aznap este, mikor a szülei hazajöttek, Andris nem szólt semmit. De már másként nézett rájuk. Figyelte őket. A válaszaik hangszínét, a tekintetüket. Valami megváltozott benne. És pár nap múlva hozott egy döntést. Írt egy cetlit, csak ennyi állt rajta: ő barátomnál alszom. De nem odament. Titokban megkereste Klárát, a szomszédomat, valahogy emlékezett rá, hogy ismer engem. Megkérte, ne mondja el senkinek, hova ment. Klára aggódva, de megértéssel nézett rá, és elhozta őt hozzám. Éppen az ablaknál ültem, mikor megláttam őt a kertkapuban. Nem akartam hinni a szememnek. A szívem hevesen vert, a kezem remegett. Azt hittem, álmodom. Amikor belépett, csend volt. Csak néztük egymást. Megnőtt. Az arca férfiasabb lett, de a szeme az még mindig az a kedves, mély tekintet volt, amit kicsikora óta ismertem. Mama, mondta halkan. Sajnálom, hogy nem jöttem korábban. Én nem tudtam. Nem kellett magyarázkodnia. Csak megöleltem. Olyan hosszasan és szorosan, mint még soha. Éreztem, hogy a szívem darabjai, amiket oly rég elvesztettem, most újra a helyükre kerülnek. Leültünk. Főztem neki teát, pontosan úgy, ahogy szerette. Mézzel, nem cukorral. Csendben ültünk, majd megszólalt. Elmondod, mi történt? Nem akartam panaszkodni. Nem akartam őt a felnőttek világába rántani. De tudtam, hogy megérdemli az igazságot. Halkan, nyugodtan, de őszintén mesélni kezdtem. Elmondtam, hogyan kezdődött az egész. A levelek, amik eltűntek. A szavak, amiket a hátam mögött mondtak. A telefonhívások, amiket nem lehetett elérni. A nap, amikor senki sem jött el a születésnapra. És elmondtam azt is, hogy soha, semmilyen orvos nem mondta ki, hogy beteg lennék, és ez csak egy kitaláció volt, hogy távol tartsanak. Andris elővette a mobilját, és miközben hallgatott, bekapcsolta a hangrögzítőt. Én nem szóltam. Csak folytattam. Tudtam, hogy ez az egyetlen módja, hogy a hangom elérjen oda, ahonnan évekkel ezelőtt kizártak. A beszélgetés végén megmutattam neki a dobozt. A rajzokat, a képeslapokat, a jegyzeteket. Mindent, amit ő küldött nekem, és amit én is próbáltam visszajuttatni hozzájuk, de soha nem kapott meg. Lassan átlapozta. Néha megállt, megérintett egy papírt. Láttam, ahogy könnyei lassan végiggördülnek az arcán. Haza kell mennem, mondta végül. De nem úgy, mint eddig. Aznap este, mikor kilépett az ajtón, valami megváltozott bennem. Nem tudtam pontosan, mi fog történni, de éreztem, hogy a csend véget ér. Hogy a fájdalom,
amit eddig egyedül cipeltem, most már nem csak az enyém volt. Andris látta, hallotta, megértette. És a legfontosabb, hitt nekem. Aznap este újra kitettem 2 csészét az asztalra. És másnap reggel nem öntöttem ki a második kávét. Másnap reggel, mikor újra megláttam Andrist a kertkapuban, nem volt bennem félelem, csak nyugalom. Elhozta magával a hátizsákját, benne néhány váltás ruha, a füzetei, a telefonja. Amikor belépett, azt mondta, egy kis időre itt maradnék, ha nem gond. Megöleltem. Ez itt mindig az otthonod volt. Leültünk a konyhában, a napfény megvilágította a fapadlót, és újra olyan volt minden, mint régen. Megmelegítettem a maradék levest, és míg ettünk, elkezdtük összerakni a történések darabjait. Andris kérdezett, én válaszoltam, néha megállt, jegyzetelt, a telefonját is időnként elővette, újra lejátszotta a hangfelvételt, amit előző nap készített rólam. Ezt meg fogják hallgatni, mondta eltökélten. Nem tehetik meg veled ezt. Nem velünk. Elmeséltem neki részletesen minden emlékemet. Azt, hogyan tűntek el az ajándékok, amit küldtem, a telefonhívásokat, amiket Eszter szakított meg, a születésnapokat, ahová nem hívtak meg. Beszéltem a szomszédokról is, akik egy idő után kerültek, és arról a naplóról, ahová mindent lejegyeztem, amit észrevettem. Andris elkérte. Beletúrt a sorokba, olvasta azokat a mondatokat, amiket sírva írtam, mikor már úgy éreztem, nem bírom tovább. Ezek bizonyítékok, mama mondta halkan. Nem csak emlékek. Aztán megmutattam neki a leveleket is, tucatnyi képeslapot, kis üzenetet, amiket a gyerekeknek írtam az évek során. Mindet gondosan eltettem, mikor visszajöttek kézbesítetlenül. Volt köztük olyan is, amit Panni első iskolanapjára írtam. Nagyon büszke vagyok rád, kicsi virágom. Mama mindig itt van neked. Andris a kezébe vette, elolvasta, és könnyei potyogtak az asztalra. Ezeket soha nem láttuk. Azt mondták, te már nem érdeklődsz irántunk. Hogy elfelejtettél minket. Halkan, de határozottan válaszoltam. Egy pillanatra sem felejtettelek el benneteket. Ti voltatok a mindenem. És ahogy ott ült, valami elkezdett formálódni benne. Nem csak a harag, hanem egy cél. Tudta, hogy már nem elég, ha ő ismeri az igazságot, másoknak is hallaniuk kell. Ő anyu mindig azt mondta, hogy te már nem vagy jól. De soha nem mutatta semmilyen papírt, semmilyen diagnózist. Azt mondta, a gyerekeknek nem való a zavaros gondolkodás. De te, teljesen tisztán beszélsz. Emlékszel mindenre. Rábólintottam. Az igazság nem mindig kényelmes. De idővel mindig felszínre jön. Andris elhatározta, hogy másnap visszamegy, és szembenéz velük. Azt mondta, hogy beszélni fog Balázs is apámmal. De előbb Esztert akarja konfrontálni. Ő volt az, aki a hálót szőtte, aki mögött az eltávolítás állt. Szeretném, ha rögzítenénk még egyszer, de most hosszabban. Mindent, amit el akarsz mondani. Egy olyan hangfelvételt, amit megmutathatok másoknak is. Belementem. Leültünk, és újra mesélni kezdtem. Nem csak a fájdalmat, hanem a szépet is. A közös telet, amikor hóembert építettünk, a nyarakat a Dunaparton, amikor kavicsokat gyűjtöttünk. Mert nem csak azt akartam, hogy megértsék, mit vettek el tőlem, hanem azt is, hogy tudják, mi mindent jelentettünk egymásnak. A felvétel után Andris hosszan megölelt. Büszke vagyok rád, mama. És mindent meg fogok tenni érted. Aznap este együtt vacsoráztunk. Nem sokat beszéltünk, de nem is kellett. Az a pillanat, hogy újra együtt voltunk, elmondott mindent. A csend már nem volt terhes, most már védett minket. Másnap reggel, mikor elment, vitt magával egy másolatot a felvételből, a napló egyik részét, és néhány képet is, amik régen készültek rólunk. Elhatározta, hogy ha kell, másokhoz is fordul, iskolatársakhoz, rokonokhoz, tanárokhoz. Azt mondta, most ő veszi kézbe az igazságot. Amikor kilépett az ajtón, megállt még egy pillanatra. Tudod, mit mondott anya, amikor rákérdeztem, miért nem látogathatunk téged? Azt, hogy ja, mama már nem is emlékszik ránk. De én
Soha nem felejtettelek el. És most már tudom, hogy te sem minket. Csak ennyit válaszoltam. Ezt mindig tudtam, Andriskám. Mindig. És akkor már nem féltem. Mert tudtam, elindult valami, ami már nem állítható meg. A szeretet, amit egykor eltemettek a hazugságok alá, most újra fényt kapott. És ez a fényutat fog törni, bármi történjen is. Andris másnap délután hazament. Csendben lépett be a házba, mintha nem akarta volna felébreszteni az otthonban szunnyadó feszültséget, de a szíve tele volt döntéssel. Eszter a konyhában volt, Balázs pedig a nappaliban olvasott. Mikor meglátták a fiúkat, Eszter gyorsan odalépett hozzá. Hol voltál? Kérdezte feszülten, bár igyekezett nyugodt maradni. Azt mondtad, barátnál alszol. Nem jelentkeztél. Andris egyenesen a szemébe nézett. Mamánál voltam. Eszter arca egy pillanatra megfeszült. Majd jött a mosoly, az a jól ismert, udvarias, hamis mosoly, amit mindig használt, mikor sarokba szorult. Már megint ez. Andris, beszéltünk erről. Ő már nincs jól. Összezavarja a dolgokat. Nem tesz jót neked, ha. De Andris közbevágott. A hangja határozott volt, mély és biztos. Ne hazudj. A levegő megfagyott. Balázs lassan lecsukta a könyvet. Eszter visszahúzta a kezét, mintha megégette volna magát. A fia folytatta. Minden egyes szódat hallottam vissza mamától. Mindent elmondott. A leveleket, amiket sosem kaptunk meg. A képeslapokat, amiket te rejtegettél. A hangfelvételt is, amit készítettem vele, hallgattam végig, többször is. Azt mondtad, beteg. De ő emlékszik mindenre. Rám. Pannira. Még arra is, mikor elmeséltem neki a saját mesémet 3 évesen. Eszter arca kivörösödött, majd hirtelen elfehéredett. Egy pillanatra elvesztette az irányítást. Te ezt el is hiszed neki? Ő csak egy öregasszony. Már nem tudja, mi a valóság. Mindenki látja rajta, hogy nincs rendben. Az orvos is mondta, hogy lehet, hogy kezdődő. Milyen orvos? Kérdezte Andris élesen. Hol van az a papír? Hol van bármilyen bizonyíték, hogy beteg lenne? Eszter hirtelen nem tudott válaszolni. Dadogott valamit, de Andris nem hagyta abba. Te zártad ki őt. Te mondtad nekünk, hogy már nem szeret minket. Hogy elfelejtett minket. Hogy fárasztjuk. De közben ő minden este ott ült, és nekünk írt. Csak nem engedted, hogy eljusson hozzánk. Balázs közben felállt. A szemében zavartság tükröződött. Látszott rajta, hogy kezd összeállni benne a kép, de nem volt még bátor ahhoz, hogy állást foglaljon. Megszólalt. Eszter, tényleg nem tudtál volna szólni nekem ezekről? Te soha nem figyeltél. Vágta rá Eszter. Mindig dolgoztál, mindig engem hagytál egyedül mindennel. Valakinek rendet kellett tartani. Nem engedhettem, hogy a gyerekek egy zavaros, érzelmi instabil nővel nőjenek fel. Andris most már nem kiabált. Csak halkan, szinte suttogva mondta. Te elvetted tőlem a gyerekkorom egy részét. Eszter hátralépett. A fiú tekintetétől nem tudta elfordítani a szemét. Balázs megdörzsölte az arcát, mint aki hirtelen nem kap levegőt. Egy percre minden elhallgatott. Csak a fali óra kattogott, ahogy a másodpercek vánszorogtak. Elmegyek, mondta Andris végül. Most mamánál maradok. És ha Panni is akar vele beszélni, nem állíthatod meg. Andris, kérlek, próbálta Eszter, de már nem volt hatalma a fia felett. Ne! A fiú felemelte a kezét. Most te hallgass. Majd Balázshoz fordult. Apa, te tudtad? Balázs lesütötte a szemét. Azt hittem, jót teszünk így, hogy nyugalmat teremtünk. Ez nem nyugalom volt. Ez elnémítás. Andris felment a szobájába, összepakolt néhány dolgot, és elindult. Eszter nem próbálta megállítani. Csak állt a konyhában, mint egy árnyék, ami elvesztette a formáját. Balázs utána akart szólni, de nem jött ki hang a torkán. Aznap este újra megjelent nálam. Amikor megláttam az ajtóban, már nem volt gyerek. Férfi lett. Egy fiú, aki kiállt az igazságért.
A sajátjáért, és az enyémért is. Nem kérdeztem semmit. Csak megszorítottam a kezét, és beengedtem. Mert tudtam, a harc elkezdődött. És már nem voltam egyedül. A következő napokban újra tanultunk együtt élni, én és Andris. Nem volt könnyű, de szép volt. Minden reggel együtt reggeliztünk a verandán, és úgy beszélgettünk, mint régen. Úgy hívta, mama idő. Volt ebben valami meghitt, valami gyógyító. A csészete a gőze, a madarak hangja, és az, hogy ott volt, jelen volt, valóban figyelt rám, ezek visszahozták a színek egy részét a világomba. Együtt kezdtünk el felidézni a régi dolgokat. Andris elővette a gyerekkori képeket, én meséltem róluk. Megmutattam neki a kertet, amit már majdnem feladtam, de most újra ültetni kezdtem. Együtt szedtük le az első paradicsomokat, és ő nevetve mondta: Mama, ez a világ legjobb íze. Akkor éreztem először újra azt, amit régen, hogy van helyem. Hogy még szükség van rám. Elkezdte rendszeresen lejegyezni a történeteimet. Azt mondta, fontos, hogy megmaradjanak. Hogy mások is lássák, mit jelentett nekem ez a család. És hogy hogyan lehet valakit eltörölni szavakkal, hazugságokkal. Létrehozott egy digitális naplót. Először csak nekünk. Felolvasta, amit írt. Ő egy fiú és a nagymamája újra megtalálták egymást. Nem a vér kötelezte őket, hanem az emlékek. A szeretet. A csendes pillanatok, amiket mások elvettek tőlük, de most visszavették. Az egyik este, mikor a kertben ülve néztük a csillagokat, Andris odafordult hozzám. Mama, azt szeretném, ha mások is hallanák a történeted. Hogy ne történhessen meg újra ilyesmi más nagymamákkal. Először nem értettem pontosan. Aztán elmagyarázta. Elindított egy oldalt az interneten. Feltette rá a hangfelvételeket természetesen az én engedélyemmel. Részleteket a naplómból, a képeinket, a történetünket. Nem ítélkezett, nem keresett bűnbakot, csak mesélt. Őszintén, tisztán, fájdalmasan. És szívből. Azt hittem, alig fogja valaki látni. De másnap már több százan hallgatták meg a felvételt. Üzenetek jöttek. Idősebb emberek, akik elmondták, hogy ugyanígy jártak. Hogy az ő unokáik is eltűntek mellőlük. Fiatalok, akik rájöttek, hogy talán nem is ismerik a teljes igazságot a nagyszüleikről. És sok-sok nagymama, akik csak annyit írtak. Köszönöm, hogy elmondtad helyettem is. Andris meghatódott. Mama, ez már nem csak a mi történetünk. Elkezdtek keresni bennünket. Egy helyi újságíró felhívott, hogy szeretné interjú alanyként megszólaltatni a történet miatt. Kicsit féltem, de Andris mellettem állt, és azt mondta: nem kell dühösnek lend. Csak őszintének. És én őszinte voltam. Elmondtam, milyen érzés, amikor valakit lassan kitörölnek az életéből. Hogy a legnagyobb fájdalom nem az, ha valaki meghal, hanem ha még él, és úgy kezelik, mintha már nem számítana. Az újságcikk címe ez lett. A nagyi hangja újra hallatszik. A riport után egy helyi televízió is megkeresett. Felvételt készítettek rólunk, engem a kertben, ahol mesélek, Andrist az oldal szerkesztése közben. A műsor témája, ő az idősek láthatatlansága a családban. A stúdióban, amikor megkérdezték, hogy mit éreztem, csak annyit válaszoltam. Egy ideig elhittem, hogy talán tényleg nincs már helyem. De most már tudom, nem én tűntem el. Csak elrejtettek. És most, végre, látok újra fényt. Egyik este Andris halkan mondta. Szeretném, ha Panni is eljönne hozzád. Én nem fogom erőltetni, de most már tudja az igazat. És ha akar jönni, hadd jöjjön. Megráztam a fejem. Ha egyszer eljön, nem lesz kérdésem. Csak ölelésem. És eljött. Egy héttel később. Félénken, halkan, de ott állt a kapuban. Megnőtt, gyönyörű fiatal lány lett belőle. A szeme nedves volt. Csak ennyit mondott. Mama, ugye még mindig szeretsz? Oda mentem hozzá. Magamhoz öleltem. És válaszoltam. Minden percben. Még akkor is, amikor nem tudtad. A ház újra megtelt élettel. Volt sírás, volt nevetés,
Volt hallgatás is, de ezúttal már nem fájt a csend. Mert most együtt hallgattunk. És együtt építettünk újra mindent. Nem gondoltuk, hogy ilyen gyorsan és ilyen messzire eljut a történetünk. Az oldal, amit Andris készített, egy héten belül több 10 000 látogatót vonzott. Minden nap új üzenetek érkeztek, nem csak Magyarországról, hanem Németországból, Erdélyből, Kanadából is. A levelek tele voltak fájdalommal, szeretettel, és egy visszatérő mondattal: ez velem is megtörtént. Voltak idős nők, akik azt írták: köszönöm, hogy elmondtad helyettem is. A lányom már 6 éve nem keres. Mások videókat küldtek, ahogy unokáikkal újra találkoznak így az én történetem hatására. Egy 24 éves fiú azt írta: most vettem le a polcról azt a könyvet, amit a nagyim adott, és újraolvastam a dedikációt. Sírva hívtam fel. Azt mondta, még most is minden nap rám gondol. Andris minden üzenetet elolvasott. Sokat meg is válaszolt. Egyik este azt mondta: mama, nem is gondoltam, hogy egy történet ennyi szívet meg tud érinteni. Mintha egy elhallgatott fájdalom robbant volna ki az emberekből. Én csak bólintottam. Mert tudtam, hogy a fájdalom nem ismer határokat, és a szeretet sem. Egy héttel később az ország egyik legismertebb napilapja címlapon hozta le a történetünket. A címlap így szólt: hazugság választotta el őket, de az igazság újra összehozta. Az újságíró személyesen is meglátogatott minket, hosszú riport készült, és a fotó, amin Andris megfogja a kezem, bejárta az internetet. Ezután hívtak meg bennünket egy televíziós műsorba, egy esti beszélgetésre, ahol az idősek láthatatlanságáról volt szó. A műsorvezető hölgy nagyon figyelmes volt. A stúdió világos volt, barátságos, de én mégis remegő kézzel fogtam a mikrofont. A szívem gyorsan vert, amikor megszólítottak. Erzsébet néni, mit érzett akkor, amikor kizárták a saját családjából? Egy pillanatig csendben maradtam. Aztán mély levegőt vettem, és így válaszoltam. Mintha meghaltam volna, de élve temettek el. A stúdióban csend lett. Még a műsorvezető is lesütötte a szemét. De nem álltam meg itt. Az, hogy idős vagyok, nem azt jelenti, hogy nem érzem. A szívem ugyanúgy dobog. A hiány ugyanúgy fáj. Csak megtanultam csendben viselni. De hála az unokámnak, a hangom újra hallatszik. És most már nem csak magamért beszélek, hanem azokért is, akik még nem mernek megszólalni. A műsor után még a folyosón is odajöttek hozzánk emberek. Az operatőr megölelt, azt mondta: régóta nem hívtam fel a nagymamámat. Ma este megteszem. Egy másik hölgy a könnyeit törölgette. Édesanyámmal történt valami hasonló. Soha nem mert róla beszélni. Most már én is megértem, miért sírt annyit csendben. A hatás túlmutatott rajtunk. A történetünk nyomán több civil szervezet is kampányt indított az idősek társadalmi láthatósága mellett. Elindult egy országos projekt. Hallgasd meg a nagymamád. Célja az volt, hogy a fiatalokat ösztönözze arra, hogy rendszeresen látogassák, hallgassák és rögzítsék nagyszüleik történeteit. Minden nap újabb és újabb történetek kerültek napvilágra. Panni, a húga Andrisnak, egy nap megmutatta nekem a saját rajzait. Azt mondta: most már én is el fogom mesélni, amit veled éltünk át. Készített egy sorozatot a mi kertünkről, rólunk a verandán, meg rólam, ahogy a palacsintát sütöm. Azt mondta, ezek emlékrajzok, és hogy szeretné kiállítani őket. 1 hónappal később, a faluban, ahol élek, megszervezték az első nagyszülők napját. A kultúrházban vetítették a riportot rólunk, és egy külön falat szenteltek azoknak a képeknek, rajzoknak, idézeteknek, amiket az oldalra feltöltöttek emberek a nagyszüleikről. Olyan volt, mintha egy láthatatlan generáció végre visszakapta volna a hangját. Egyik este Andris odajött hozzám a számítógéppel a kezében. Mama, nézd, hányan választották be az oldalunkat ő kedvencként. Már több mint 100 000 követőnk van. Rám nézett, és halkan hozzátette. Most már nem csak én választottalak újra. Most már egy egész ország választ téged. A szívem megtelt. Nem a hírnév miatt, hanem mert éreztem, nem múltam el nyomtalanul. Mert bár elfelejtettek,
most újra emlékeznek. És nem csak emlékeznek, hanem hallgatnak is rám. Nem sokkal azután, hogy a történetünk országosan ismerté vált, egy délután csendes kopogás hallatszott az ajtón. Kimentem, és ott állt Balázs. Az én fiam. A férfi, aki éveken át nem hallott engem, most ott állt megtörten, szemében bűnbánattal, kezében egy régi családi fényképpel. Nem szóltam semmit. Ő sem. Csak néztük egymást. Éreztem benne a szégyent, az elvesztett idő súlyát, és valami mást is, talán a fiú emlékét, aki egykor a karomban aludt el. Anya! Szólalt meg végül halkan. Én nem tudom, hogy lehet-e ezt jóvá tenni. Leültem. Mutattam neki, hogy foglaljon helyet. Csendesen mellém ült. Egy ideig nem volt köztünk szó, csak a közös múlt árnyai. Sokáig nem akartam elhinni, amit Andris mondott, kezdte. Én azt hittem, csak dühös. Hogy befolyásolható. De amikor meghallgattam a hangfelvételt, amikor láttam a leveleket, akkor már nem tudtam másra mutogatni. Mert te nem csak emlékeztél, te szerettél. Még akkor is, amikor mi elfordultunk tőled. Megráztam a fejem. A szeretet nem választás. Az van. Akkor is, ha nem látják. Akkor is, ha letagadják. Balázs letette a fényképet az asztalra. Mi voltunk rajta, ő 5 évesen az ölemben, a kertben készült a kép. Mindig ez volt a kedvencem. Talán nem véletlenül hozta el most. Eszter, kezdte, majd elhallgatott. Ő most nincs jól. A figyelem, az ítéletek. Nem tudja kezelni. Bezárkózott. Sokan kérdőre vonták. A családjában is. A szülei sem értik, miért csinálta ezt. Azt hiszem, nem is tudja igazán. Nem akarok bosszút, mondtam halkan. Csak igazságot. Aki hibázik, annak nem kell örökre bűnhődnie. De nem élhet úgy, mintha semmi sem történt volna. Balázs bólintott. Az emberek elkezdtek beszélni róla. A munkahelyén is. A faluban is. Már nem tudja irányítani a történetet. És most, hogy a te hangod hallatszik, az övé már nem tűnik igaznak. És tudod mit? Nem is volt az. Lassan felemeltem a kezem, és megérintettem az arcát. Rég nem tettem ilyet. Ő lehunta a szemét, mintha visszarepült volna az időben. Abba az időbe, amikor még csak az anyjára hallgatott, és nem egy másik ember torzított igazságaira. Mi lesz most? Kérdezte. Semmi sem lesz olyan, mint régen. De lehet valami újjé, ha igaz. Aznap nem beszéltünk többet. Csak ott ültünk a verandán. A nap már lement, a levegő megtelt illattal és csenddel, de ez a csend most már nem volt fájó. Inkább olyan volt, mint egy első lélegzet egy hosszú víz alatti tartózkodás után. Eszter nem jött el. Nem írt. Nem hívott. De nem is tagadott tovább. A közösségi oldalát törölte, a családi csoportból kilépett, és több rokon is eltávolodott tőle. Már nem ő volt a szorgalmas, gondos anya, akinek mindig igaza van, most már sokak szemében ő volt az, aki elhallgatott, elferdített, eltávolított. Egyik nap Panni halkan megjegyezte. Ő anyu most sokat sír a szobájában. Nem mondtam semmit. Nem bíztattam. Nem vádoltam. Csak megsimogattam a haját, és azt mondtam. Idő kell. Talán egy nap majd ő is akarja hallani az igazságot. Nem azért, hogy bocsánatot kérjen, hanem hogy békében éljen tovább. A következő hetek csendesebbek voltak. Nem volt újabb interjú, nem volt riport. Az emberek már ismerték a történetet, most inkább a sajátjaikkal foglalkoztak. De én tudtam, hogy valami mély változás indult el a családunkban. Nem a hangos vádak miatt, hanem mert valaki egy fiú mert szembenézni a fájdalommal. Balázs időnként eljött. Nem sokat beszélt. Csak ültünk együtt. Néha segített a kertben, néha megjavította a csapcsöpögését. Volt benne valami csendes vezeklés, nem harsány bűnbánat, hanem apró, figyelmes mozdulatok. Egyik alkalommal ezt mondta. Én azt hiszem, soha nem hallgattam meg igazán senkit. Most tanulom. És én hagytam neki, hogy tanuljon. Mert tudtam, hogy az idő, amit elvesztettünk, nem hozható vissza, de amit most megélünk, az már a miénk. Ahogy teltek a hónapok,
A ház újra megtelt élettel. De nem úgy, mint régen. Nem a régi idők tértek vissza, hanem valami új született. Valami, amiben már nem volt hallgatás. Nem volt elfojtás. Csak az igazság, és az a szeretet, ami sosem múlt el igazán. Andris hivatalosan is bejelentette, minden második héten nálam szeretne lakni. Azt mondta, szüksége van erre a helyre, erre a nyugalomra, és rám. Az iskolai beadandóihoz itt találja meg az inspirációt. A tanárai támogatták, és még egy projektet is indított. Emlékező udvar, címmel, ahol idős emberek történeteit dolgozza fel, és teszi elérhetővé a diákok számára. A kertünk lett az első interjúhelyszín. Panni is gyakran jött. Hozták a kedvenc társasjátékukat, vagy csak segítettek a konyhában. Együtt sütöttük a régi családi recept alapján a diós kiflit, amit mindig mindenki szeretett. Egyik nap azt mondta: Mama, amikor itt vagyok, olyan, mintha a levegő is puhább lenne. Nevettem. Nem a régi kacagással, hanem egy újjal. Egy olyan nevetéssel, ami már tudja, mit jelent újra hinni az emberekben. Andris időnként még posztolt az oldalra. Már nem rólunk szólt minden, hanem más nagymamákról is. Egy egész közösség épült körénk. Találkozókat szerveztek, közös mesélős délutánokat. És minden alkalommal ott volt az asztalon egy cetli, rajta egy mondattal. Az emlékeink bennünk élnek, de csak akkor maradnak meg, ha el is mondjuk őket. Egy őszinte pillanatban Balázs megkérdezte: Mit szeretnél még az életedben, anya? Hosszú ideig gondolkodtam. Aztán csak annyit mondtam. Csendes reggeleket, nevető gyerekhangot, és egy kézszorítást, ami emlékeztet, nem vagyok egyedül. És mindezt megkaptam. Nem minden nap volt tökéletes. Voltak nehéz pillanatok. A múlt nem tűnt el, csak megszelídült. Időnként még előtörtek az emlékek, az elutasítás, a magány hosszú napjai. De már nem határozták meg a jelenemet. Mert már nem voltam láthatatlan. Már nem voltam csak a nagyi, akit el lehetett tolni a háttérbe. Most már én voltam Erzsébet. Aki túlélte. Aki kitartott. Aki mesél. A falu is megváltozott. A boltban újra köszöntek. A templomban újra volt, aki mellém ült. A közösség megtanulta, hogy a hallgatás nem mindig bölcsesség, néha bűnrészesség. Egyik vasárnap egy különleges ünnepet tartottunk a kertben. Nem születésnap volt, nem névnap. Csak egy délután, amit mi választásnapjának neveztünk el. Andris ötlete volt. Azt mondta: Ez az a nap, amikor újra választottunk téged. Meghívtuk a családot, néhány szomszédot, és a helyi iskola diákjait is, akik Andristól hallottak rólunk. Panni olvasott fel egy levelet, amit nekem írt. Kedves mama! Egy ideig nem tudtam, hogyan szeresselek. Azt hittem, messze vagy, talán haragszol. Most már tudom, hogy sosem voltál messze, csak mások próbáltak eltávolítani tőlem. De most már én döntöm el, kihez tartozom. És én hozzád tartozom. Sokan sírtak. Én is. Este, mikor már mindenki hazament, Andris odafordult hozzám, és halkan azt mondta: Mama, ugye most már boldog vagy? Mosolyogtam. A szemem sarkában könnyek csillogtak, de ezek már nem a fájdalom könnyei voltak. Ezek a hála könnyei voltak. Fiam, volt idő, mikor azt hittem, vége. Hogy az életem csendben tűnik el, mint egy elfeledett dal. De most tudom, hogy még mindig hallatszik a dallam. Aznap este a naplomba ezt írtam. Először elfelejtettek. Aztán újra emlékeztek rám. De most választanak. És nincs ennél nagyobb ajándék. Mert igen. Most már nem csak visszafogadtak. Nem csak sajnáltak. Hanem tudatosan választottak engem. Mint nagymamát. Mint mesélőt. Mint nőt, akinek van múltja és jövője is. És így, a történetem végén, vagy talán új kezdetén, csak ennyit mondhatok. Először elfelejtettek. Aztán emlékeztek rám. De most engem választanak.